Amint az időjárás lehetővé teszi, megkezdődik az Adonyi út zsákutcás szakaszának útburkolat cseréje és a járdaépítés. 2018-ban 2 milliárd forintot költ a Városgondnokság út, járda és parkoló felújításokra. Az Adonyi út zsákutcás szakaszát körülbelül 40 éve nem újították fel. A munkaterületet már átadták, és amint az időjárás jobbra fordul, elkezdődnek a munkálatok is. A fejlesztés során több mint 800 négyzetméternyi aszfaltos útburkolatot és 300 négyzetméternyi térköves járdát építenek. Még egy hasonló beruházás várható a környéken, nyár elején elindul az Adonyi úttal párhuzamos Szabadkai utca felújítása is. Székesfehérvár valamennyi városrésze érintett az út, járda és parkolók megújításában, építésében. Erre az önkormányzat 2018-ra több mint 2 milliárd forintot biztosított a Városgondnokság számára.